illetve nem tudok betikkozni, de most ez nem látszik a showba bejátszott, illetve beadott szerepét. Szili Krisztián, hirtelen nem ismertem megint új autóval, Skyline-on indul idén. Szili Krisztiánnak is kérünk egy nagy tapsot! Kérem szépen! Magyarország egyetlen Nissan Silvia S15-jével, Golán Erik! Tegyél rá kicsi pofa! Radin Zoltán nagyon-nagyon komolyat autózott, csak nem sikerült befejezni a köreit, de annyira keményen ment, közel járt a 90 pont tetejéhez. Egy 20 méter hiányzott a körből mindkétszer. Nagyon sajnáljuk, hogy nem kvalizott ezáltal be, mert eszetlen ment különben. Rani a végletek embere, vagy nagyon megy, vagy nagyon nem megy. Ahogy nagyon akar menni, de nem megy. De nem baj, imádja a sót, mert figyeld itt bővel, vagy nem? Ja, hogy nem ő van. Ja, most elnéztem. Jugovics úr és a szőkeség mellette, illetve a Silvia. S14, bocs. Ajajajajaj! Most csukjátok be a szátokat, tele egy gumitörmelékkel. Hegykicsi Zolti szépen bepakolt a csomagtartóba, de mondjuk nem lett volna rossz, hogyha ilyen malány fűszoknyás táncos lányokat ültetsz be, de így se rossz. De gyerünk, Zsolesz! Óvatosan ki ne essenek, le ne essen a szemüvegre, azt kilukadjon valami profi versenyzőnek a gumia. Milyen jó szikláztatója van. Don Cruise a MyWay csapattól, ugyancsak nagyon komolyat autózott, ma megérdemlik a tapsot. Adam Frank és Daniel Rubinstein, ő is nagyon komolyat ment ma. Ma egész MyWay csapatnak tegyük össze a kezünket, nem közelből érkeztek. Hát itt van Antal is, de Antalt utáljuk, úgyhogy neki ne tapsoljunk. Tegyük össze a két kezünket Antalnak. A széria M3-assal, majdnem. És végül a Street döntő másik résztvevője, ifjabb Mester János, helyett a volánnál idősebb Mester János. Villogó neonlámpák, sztroboszkópok, UV-fények. Színváltós, vigyázzál, színváltós. Jézus Atya Úristen! Tapsoljatok! Szóval idősebb Mester János, ő készíti fel ezt az autót, a fia Janika indult vele és autózott nagyon komolyan, és rászerelték a tűzijátékot konkrétan az autóra. És nem véletlenül, hiszen a Jimkel a nagykövetét tisztelhetjük, és a showhoz nagyon ért. Nézd meg, milyen az autóból, tapsoljatok! Láttatok már ilyen tűzijáték autóból? Ezt hoztuk el nektek ide tökörre! 2013 lóerők éjszakája! Gyerekek, aki még ilyet nem látott és tetszik, az emelje magasba a kezét, és tessék hangot adni, sikítani, tapsolni! Lóerők éjszakája! A Gymkhana Show-t láthatjátok kérem szépen ebben a pillanatban! Jó megcsináltad. És mondd benne rendesen!
Hála Isten kínai pirotechnikusoknak. Ennyi volt, de most jöjjön a taps! Hello, trucker! Most már halljuk is azt a tapsot, szembe a közönség egymással. Akinek tetszett a felvonulás és a show, az most 3-ra sikítson, tapsoljon, a fotós kollégák készülnek a videósokkal, figyelj! 1, 2, 3! Nos, jön az éjszakai